Nagy siker volt a nemrégiben a hullámfürdőben megrendezett jótékonysági vízilabda gála. Az eseményen a Pécsi Tudományegyetem orvoskarának csapata és a PVSK Mecsek Füszért gárdája mérkőzött meg vegyes formációkkal, kiegészülve orvoskari oktatókkal és olimpiai bajnok vízilabdázókkal, játékvezetőkkel. A meccs eredménye döntetlen lett, a nyertes pedig a gyerekklinika. A gála teljes bevétele ugyanis a Pécsi Gyermekgyógyászati Klinika támogatására fordítódott. Ünnepélyes keretek között adták át az orvostudományi kar képviselői az összeget a klinika két alapítványa, az Életmentő Gyermek Intenzív Alapítvány és a Visszatérés Alapítvány részére. A sportnak közösségi ereje van, mondják. Itt a példa, hogyan lehet gyermekek gyógyulását segíteni egy vízilabda mérkőzéssel. A pénznek már meg is van a helye, fontos kiegészítő eszközök vásárlására és felújításokra fogják elkölteni.